Jó reggelt, hölgyeim és nyulaim! Hát visszatértünk megint egy kis varázsdálkodással. Remélem mindenki jól aludt, jó reggelt, jó reggelt! Szia X-Wing, szia Hawk, szia Csics! Köszi szépen a 20-as megtekintési sorozatot. Hawk, mi a helyzet? Jól aludtunk? Van, aki aludt egyáltalán? Vagy úgy vagytok, mint én, hogy tegnap aludtatok utoljára? Ja, Benji, mi a helyzet? Te jól aludtál? Ma derült ki, hogy a kedvenc pizzámozomba képzeljétek el, a kedvenc pizzázomban van a kedvenc fajta hamburgerem most már. Vagy a hamburgerem, kedvenc fajta pizzám, ami a hamburgeres pizza. Mint kiderült, most már van. Mert amikor kimentem külföldre, akkor még nem volt, és azóta pedig még nem ettem onnan. Szia Kane! Hello, hello! De ja. Ja. Itt hagytuk abba előzőleg, és felfedeztünk, ha jól emlékszem. Na most már csak az a kérdés, hogy folytassuk ezt a felfedezést, vagy csináljunk meg a tömérdeknyi sidequestet, amink van. De először legjobb az lenne, elmegyünk, megtanuljuk az utolsó spellt. Te mindig jól alszol, Benji? Akkor jó, öröm hallani. Na jó játék, na végre. Hova kell menni bombardolni? Kicsit... Hova akar vinni a játék engem? Megint repülni kell majd. Van itt festival, itt van egy festival. Nagyon furán vagyok, hát... Mert... Már mire gondolsz? A stream schedule-önkre, vagy pedig az izére? Vagy pedig arra, hogy mindenki random időpontokba alszik a csapatban? Discord elérhetőségi státuszról? Hát... Ja. Ez nagyon egyszerű, amikor elérhető vagyok Discordon, akkor ébren vagyok. This could prove dangerous if I'm not careful. Eddig... Ezek ilyen teleportálós? Ö! What? No need Ja. to be difficult. I mean you no harm. Nem, most nem kapunk egy csirkét. Acquire a giant purple toad with the nap. Ó, hogy állatokat kell elkapnom? Ups. Infatus. Menj innen. Haló? Elfelejtettem, hogy elfelt kell nyomni ahhoz, hogy jól működni. Akkor már színeset! Nagyon nem. Tök mindegy, csak kapjunk el egyet. Nem tudok elkapni egyet! A kukkeremet ezekbe a dodokba. Menj innen.
Do cooperate, won't you? Oh, jó édes! Menjél már innen. Szóval. Elfelejtettem, hogy F-et kell nyomni. Gyere ide! Gyere ide! Elkaptam egy ilyet! Everything's all right now. Oké, van egy dodom. Na. Rego, mi van? Szöveg. Névismerős, de már az idejét sem tudom, mikor alatt a tojára át. Gondolom ez a szöveg. Bigad! Na jön. Hopp. Na végre. Hova kell menni a következőért? Van egy beszélgetés is. Hova kell menni következőnek? Napszakba kell összeszedni egy izét. Oda! Ja, hogy a szomszéd faluba kell menni. Érthető, érthető. Lehet forgatni az izét. Ez van közel hozzá, nem? Mikortól? Pontosan egy hónap múlva, 24-én, viszont addig még el kéne mennem egyszer a dokihoz, el kéne mennem egyszer a bankba. Meg kéne néznem a kormányablakomat, hogy minden normális papír megvan-e. Szóval még egy csomó dolgom van. Amit valamikor meg kéne majd csinálni. It's like a place right out of a storybook. Ja, mert nem ide jövünk. Mert mi? Most ez a main quest? Aha! Hol a side questem? Amit bejelöltem, hogy side quest. Egy csomó side quest, side questem. Vagy én nem tudom, hogy hogyan mondjam ezt. És addig lesz ott 8 hónapot leszek ott, utána visszajövök 2 hétre, és utána megint 8 hónapot leszek ott. Szóval tulajdonképpen megint október környéken várhattak tőlem streameket először. Már ha addig élni fog a csatorna, ami valószínűleg meg fog történni, de értitek, na. Hova kell menni? Ide kell menni. De ja, azelőtt még várhattak egy búcsú streamet. Ami nem tudom, hogy mi lesz. Hát, wow. Valamiből mindenkinek meg kell élnie. Benji. Sajnos. És hiszitek vagy sem, nagyon hálásak vagyunk annak, amit küldöttek, de abban sajnos nem fogok tudni megélni. Nem úgy, főleg nem úgy, hogy 3-an vagyunk. Nem kell valami béke. Ó, olyan nagy tódot kell összeszedni. Gyere ide, Tódi! No need to be difficult, I mean you no harm. Gyere ide, békácska! Elkaptam egy békát. Assignment's all 8-8. 4-4. Összesen 8. Bocsi, rosszul mondtam. Technically meg lehet, csak... Hát nagy streamernek kell lenni, mint a VR-osok például. Mi például nem tudnánk megélni a streamelésből elég sokáig.
They call him royalty. Ja igen, 4 hónap utána 2 hét szünet, utána még 4 hónap, és ugye közben is van egy csomó szünetem. Vagy hát nem így, technikli egy hónappal előbb behívtak, szóval 5 hónap, 2 hét és még 4 hónap. Csak, ja. Hogy persze, hogy adjustolni kell a time-ot. És őszintén szólva, legalább le vagyok foglalva meg ilyesmi. De jó, hogy egy közben kezdett el pofázni a pali. Ez játék. Excellent work today. Class dismissed. El lettem küldve. Can't say I'm terribly I take it you're ready to learn. I completed your assignment, Professor. I'm ready to learn Bombarda now. Good. Now, this spell comes with a caveat. It should only be used when Kapjál necessary. Ryan. The exploding charm, as you might suspect, can hurt people. Use Wow! caution when casting it. Srácok, szeretném jelezni, a robbanás varázslat meg tud sérteni embereket. I will, Professor. I will hold you to that promise. Now, Az első you dolgom must lesz megölni be ezt a banyát precise vele. in your wand movements. We don't want you blowing your hand off. Go ahead. Nem akarjuk lerobbantani a Nice and kezünket. steady wand movements. Remember, the exploding charm is highly volatile. Elsőre. Ugye, hogy milyen meglepő? Well done. Now, let us put it into practice, shall we? Go ahead and try it on the pumpkins. Hol van a bábud? Professor, might I have a moment? Yes. What is it? I was wondering, what inspired your interest in magical beasts? Are you considering some sort of profession in the field? Igen. De ő nem direkt robbant fel mindent neki, nem az csak azért, mert nagyon rossz a varázs hókusz-pókusz, azért robbant fel mindenkit. I haven't decided quite yet, but I do find magical beasts fascinating. You do seem to engage well with the beasts in class. I believe that when choosing a path, particularly of a scholarly nature, one must take into account both one's enthusiasm for a particular subject, as well as how one may best serve the students to whom one is obligated to both inspire and teach. Of course, Professor. When did your path become clear? I recall it quite vividly. It was the summer between my 6th and 7th years. I read in the Prophet about a wizard who'd been selling alchemy eggs and disappeared in the mountains near my home. I knew of the alchemy, of course, from my studies, but they are native to lands east of here, such as India. I wondered if it was possible that an alchemy could be so nearby. Hence, I went to find it. De ott Benji ott nem mockingolva mondta meg Galagony, hogy Finnegan úgyis sokat ért a robbantásokhoz, akkor majd ő megoldja. Végül amúgy nem is Finnegan robbantotta fel a hidat, ő csak lerakott egy adag hogy hívják a palit? Neville Longbottom? Vagy hogy hívják azt a csávót, aki végigfutott a hidon és majdnem meghalt, mert felrobbantotta a hidat maga után? Mert miért ne? Ha fel akarsz robbantani egy hidat, akkor nem a végére kell rakni az a dinamit gyújtóját, hanem a legelejére, hogy amikor meggyújtod, akkor még végig kelljen rohanni a hídon. Látszik, hogy Finnegan tervezte. Seems quite a challenge, finding an alchemy in the mountains. It was. After a few days,
during which my parents grew increasingly annoyed at my absence, I found what little remained of the wizard egg trader. He was near a tree hollow, and there, inside, was a nest with 7 silver alchemy eggs. What did you do with them? Nothing. Megettem őket. Beasts are to be valued for what they can provide for wizard kind. Protective clothing, potion ingredients, even wand cores. Only poachers see the value in ending a beast's life for galleons. I left the eggs alone. I hid. And moments later, the beast flew right over my head. Breathtaking. She then seemed to all but disappear as she shrunk to fit into the hollow. That sounds incredible. Indeed. I knew in that moment that I needed to understand all that I could about beasts and ensure that wizard kind A backstoryát learned to hallgatjuk amúgy benefit a properly from them. vénasszonynak. Now, I Semmi trust that izgalmas. I have answered your question. You would do well to continue your study of beasts, regardless of your chosen path. Most már kiderült, Beasts and azért all kérdeztük that meg, they hogy utána provide jobban will tanuljunk. vastly improve your life, and perhaps Ja. one day even save it. I shall remember that, Professor. Thank you. Egy side quest megvan, I guess. Beszélni kell egy elveszett gyerekkel. Valami... De soha nem megtanultuk? Ja, hogy most beszélni kell a csókával. Még Dickkel kell beszélni, menjünk beszéljünk a majmos csókával. Hol van a csávó? Hogsmeade? Tudja, hogy Hogsmeade-ben van. Ó, és tényleg. Fel van a... Hogy is hívják van. Honnan tudta, hogy kilopkodta el a majmait? Melyik spicli volt ez? Csak szólok, ezért kilopom az egész falutokat. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Anyone care enough to remove my demiguise statues? Kicsit lassan tölt a Pardon me, textúra. sir, but about those curious demiguise statues I've seen. What? Who are you? Why do you ask? They're quite clever. Oh, thank you. A lot of craftsmanship and care went into them. I assume. So you did create them. Yes, I did. It was a ploy to give that pathetic oaf Moon a taste of the grief he caused me years ago. You are the one who's been pilfering them. I am, at the request of Mr. Moon. I received your owl on your stationery. Ah, well, fitting Moon would enlist a student. Too cowardly to do it himself. Hasn't changed a bit. Even when we were at school, he was a cowardly bully. Gave me a horrible nickname, which I shan't repeat. I was thrilled when we left school and he seemed gone for good. Then I started seeing him around Hogsmeade. It was too much. Even if I do take satisfaction in that his life's destiny was to be a lowly caretaker. Arról beszél a Pali, hogy ő csinálta a majmokat, hogy megszívassa a Mr. Moon does a good deal for the school, takarítót. and he's taught me Travelled. a lot. He's terrified of those statues. I know. You should have seen his face when that boggart appeared. Oh, priceless. That's when I knew what I needed to do. I simply didn't want to encounter him anymore. So, I shrewdly put a boggart in his path to learn his greatest fear. I then created the demiguise statues to keep him in his place, so to speak. The moons were an inspired play on his name. It worked brilliantly. Until you started clearing them out. Nem jó, mint The szörve. statues are a form of bullying. You'll know better than him. Perhaps it's time you both moved on. Fair point. I Hogy suppose. összehúzta a száját? If they've terrified him, as you say, he may have learned his lesson.
Ennyi? Most tényleg bagyot kell játszani? Küldjetek már e-mailt egymásnak! Jesus! Azzal jöttünk beszélni. Mr. Moon, I've learned who's behind the demiguise statues. It was a classmate of yours that you bullied, Piers Pemberton. Oh, I might have known. Pigtails Piers. I don't think he likes being called that. Of course he does. Oh, you Oh, he has understand. such flowing locks, and we used to laugh about them. I laughed the hardest of all. Clever, clever man. I'd no idea he was so devious. I must go and congratulate him. Whatever statues remain seem less terrifying now that I know they were put out by old pigtails. Continue collecting them if you like. As for me, I'm gonna go and pay a visit to my old friend. Nem tudom, javítottunk-e, vagy rontottunk el dolgokat, de... The man behind the moon. Szóval van még vagy 8 sidequest, amit meg kell csinálni. Menjünk beszéljünk Dickkel. Mika. El kéne kezdeni dolgokat gyűjteni, igazából. Megint felfedezni kéne. Mielőtt folytatjuk a main questet, hogy overpoweredek legyünk amire a main questet csináljuk. Dick would like to speak with you when you have a moment. Mit szeretnéd, Dick? Hello, Deke. You wanted to talk to me? Indeed. Dick thought you might want to learn how to build a breeding pen so that you Ja, can breed dugatni akarom beasts. az állatokat. That sounds a very good idea. Rescuing and breeding beasts go hand in hand. Young beasts are particularly vulnerable to poachers. Breeding beasts here in the room will allow us to keep the younger ones safe. I see. And what do I need to do? First, bring a pair of beasts to the room. One male, one female. Deeg suggests rescuing thestrals, as they're at great risk from poachers. Noble creatures, but their relationship with death gives them a bad reputation. They're prized by poachers for their tail hairs. I've seen thestrals before, but where would I find a pair of them nearby? Deek has seen some wild thestrals not too far from the Hogwarts grounds. Then you'll need to purchase a spellcraft for the pen from Tomes and Scrolls and gather the materials it requires. Once you've rescued the thestrals and you have the spellcraft, you come and find Deek. Ja, most el kell kapnom egy adag állatot megint. Bocsika, csak közben olvasnom kellett valamit.
Szóval, másik questet csinálunk. Megyünk beszélgetünk a gyerekkel. Nem megyünk beszélgetni a gyerekkel, megyünk beszélgetni mással előtte. Aztán útközben valamit, hogy elkapunk. Valami random állatot. Oda kell levennünk? De hol az is tálóba vagy? Oda kívülről kell menni? Undercroftba van. Hol az is szemben van az Undercroft? How nice to see you, my young friend. Oké. Ez az Undercroft. Ó, oké. Ott tényleg, mert Sebastian mondta, hogy talált új izét. You'll never Nicoletta. believe what I've learned. What did you discover in the spellbook we found in the scriptorium? Salazar Slytherin's spellbook was a little difficult to interpret, but fascinating. Evidently, he encouraged teaching dark magic at Hogwarts. Neither the Imperious Curse nor the Killing Curse was unforgivable during his time. He believed students should be prepared to use dark magic when necessary, not to fear it. That's why we had to use Crucio to gain access to the scriptorium. He didn't want his knowledge shared with anyone who was afraid of the power of dark magic. Én nem is használtam Crucio-t! Nem is I használtam know we Crucio-t had to pedig. do it to open the scriptorium, but it's not something I'd want to repeat. And I'm glad we did it, because in the spellbook I also found something else. References to a lost relic, which, from what I can tell, grants the holder the power to reverse dark magic curses. And you think this relic might be able to save Anne? Precisely. I plan to search for this relic, but I don't think we should tell anyone. Especially Ominous. He wouldn't understand. We need to tell him. He's the reason we found the book, and he deserves to know what you've learned. You've seen how he frets about the dark arts. I promise I'll tell him when I found the relic. When I know more, I shall send an owl. And don't feel sorry for Ominous. Keeping this to ourselves for now is for his own good. I'll decide what's for my own good. Ominous, we were just about to get some air. Care to join? You're a liar, Sebastian. I heard everything. You swore you'd never engage in anything to do with dark magic again. No, I didn't. I said I understood you wanting that. I'd never swear to give up on finding a cure for Anne. You don't know when to stop, do you? I know when not to stop. Leave this alone, Ominous. I'll be on my way. I am not Király. letting this go. Ominous, Sebastian meant well. I appreciate you telling Sebastian not to keep this from me, but going after that relic is not a good idea. Sebastian doesn't even realize it, but he's as irresponsible and reckless now as his parents were years ago. It's why they died. Szóval, csak hogy mindenki értse, Sebastian mondta, hogy meg kell keresnünk egy reliket, amit Slytherin csóka hagyott el. Vagy eldugott, ugye.
És én mondtam neki, hogy ezt el kell mondanunk Omonestnek, aki meg kihallgatta a dolgot, és most mondja, hogy olyanok, mint a szülei most. Sebastian. Mi történt I Sebastian knew his parents died, szüleivel? but I never heard what happened. Mr. and Mrs. Sallow were professors. Spent nearly every waking moment in the cellar library. Nose is buried in books. Anne and Sebastian were upstairs when it happened. They heard a sudden crash and ran downstairs, but it was too late. Their parents had crumpled to the floor. A defect with the lamp in the cellar caused the room to fill with an undetectable toxin. Sebastian and Anne were helpless. They had no magic yet. What a horrible story. It is. That's why I can't understand Sebastian's recklessness. I've practically lost Anne. I cannot lose Sebastian too. Please avoid anything to do with that spell book. Szóval... Ja, meghaltak, majdnem a tesó is meghalt a Sebastian szülei, és Sebastian pont ezért van izé után, a könyvvel, Salazar szüleinek a tudta után. A csávó meg nem akarja, hogy menjen, mert lehet ő is belefog. Hát megmentjük hogy hívják ott Sebastiant? Még mindig van egy elveszett gyerekünk, meg egy csomó questünk kint a nagyvilágban, szóval szerintem elmegyünk valahova questet csinálni. Hogy menjünk a main quest-tel? Hát a main questet kéne folytatni. Megyek mosdóba, addig eldöntöm. 2 pillanat és itt vagyok, srácok.
Na haló, visszatértem. Bocsika a nagy várakozásért. Menjünk a main quest-tel, úgy döntöttem. Útközben pedig összeszedünk valami. Szóval ez jobb lesz talán. Na. Hoppá. Ha jól emlékszem, ott tartunk, hogy már a következő izéhoz kell menni. Leülök a földre. Is all right? Natty told me what the two of you did. Highwing's fine. I'm keeping an eye on her. She's safe, Poppy, I promise. Good. Whatever the poachers are up to, I want Highwing far from it. You said you had news about the poachers, and that some of it had to do with me. It did. I overheard them talking in the Hogshead, and did you know that they have orders from Victor Rookwood to capture you on sight? Does this have anything to do with Rookwood and Harlow coming for you in the Three Broomsticks after the troll attack? It does, somewhat. But at the moment, I'm more concerned about what else you heard the poachers are up to. Fair enough. But I hope you'll let me know if I can be of help, especially after what you did for Highwing. Does the name Horntail Hall mean anything to you? I'm afraid not. Why? What is it? The poachers' best kept secret, apparently. The name came up twice, but they never went into detail. I also overheard one of them bragging about all the gold they're making, at the expense of innocent creatures, undoubtedly. The poachers spoke of this area, and I thought if we searched around a bit, it might give us clues as to what they're doing. If you ever meet my gran, this trip never happened. Meg kell mondani nagyinak, hogy nem történt meg ez az utazás, ami miatt ide jöttünk. A titkod velem marad. Don't worry, Poppy. If I ever meet your gran, I shall not speak a word of this. I normally tell her everything. She might be my best friend after Highwing, but she knows how I feel about the poachers. I think she worries I'll do something ill-advised. Whatever gave her that idea? This way. Na jó, mutasd az utat, Poppy. Nekem menőbb köpenyem van, mint neked, csak szólok. A centaur. Tread carefully. An entire castle to roam, yet you choose to wander here. Please, we don't want any trouble. We're simply passing through. Do you take us for fools? That we do not notice more and more of your kind around here, in league with the poachers? We aren't involved with them. If anything, we want to see them stopped. I hope for your sake that is true. Our kind is swiftly losing patience with the poachers and those they work with. Megmondta Kenta úr, hogy nem szereti a környéken az embereket most már, vagy a varázslókat, ugye? He was certainly a charmer. That could have gone worse. Centaurs aren't exactly fans of wizard kind, and the poachers aren't helping matters. But why would he think that we had anything to do with poachers? I did notice the poachers talking with a few villagers in Hogsmeade. I'm not sure why. Perhaps that's why the centaurs are suspicious. That's the third
time I've seen a dugbog behave that violently. It seems that a lot of beasts have been more aggressive than usual lately. I've noticed that too. It's almost like there's something in the water. Azt mondják, hogy valami lehet, hogy van a vízben, mert a mostanság egyre agresszívabbak a szörnyek. Odd. What is it? Not entirely sure, but look around. If the poachers were here, perhaps we can find out why. Pelts. Poor beasts. Szegény lények, összegyűjtöttek egy csomó Still időt. smoking. Nemrég voltak Can't itt. have been Ez gone ott. long. Vinni akartam, de oké. This is goblin metal. Seems out of place in a poacher camp. Honnan ismeri meg a I should goblin tell Poppy metált? about it. Why wouldn't they take their cages with them when they left? Anything interesting? Poachers were here, all sorts of evidence. But I found something else. It's goblin made. I found goblin armor. Let's keep searching, but carefully. Merlin only knows what's going on here. I don't have a good feeling about this. Gyerünk, papi, mutasd az utat. How do goblin and poacher interests align? Look, down there. Definitely poachers. No creatures though. So what are they doing out here? Mint Let's piros, take a mint piros. closer look. They won't be happy to see us. Should we use disillusionment? Or perhaps a less discreet approach? Hard to say from up here. Let's get a better lay of the land. Revelio. The Ministry ought to relax their feelings towards the dark arts. Az... Hát, leesett. Szeretnék bocsánatot kérni. I guess. Revelio. Tos You elutat. can't keep your eyes off a pretty lass, you can't. Quit a flick of a frock and you fall to pieces. Ezt nem értettem, ezt a nyelvezetet. Ennyire sankot nem értek. Pedig még szolgáltam is fel embereket. British, angol. Sőt, szolgáltam fel rosszabbat is, mert voltak ausztrál vendégeink is. Egy héten keresztül. Hello? Merlin, you'd think they were guarding the Minister for Magic himself. What is going on here? Only one way to find out. Ahogy mi miért is csináljuk ezt? Már nem emlékszem. Kapta egy új kesztyűt. Összegyűjtöttünk minden lootot. Na nézzük! Persze, hogy izébe kell menni. What in Merlin's name? Are those dragons? What? Ez a magyar mennydörgő, azt ismerem. A másik az nem tudom ki, Szöcske. Töcsi. Ellen fogsz tudni állni a néninek? Melyik néninek? Ó, annak. Ja, te itt voltál azon a beszélgetésen? Nem fogok újra találkozni szerencsére a nénivel. Likely taking bets and spreading the word, given how crowded it is here. How could they possibly enjoy this? The centaurs have every right to be disgusted with wizard kind. There must be more dragons here. The poachers are far too greedy to run a fighting ring with only 2 dragons. We should take advantage of most eyes being on the fight and look around. Figyelj, eleget fizetnek nekem, én bárkivel nagyon szívesen kavarok. Nem szabad, hogy észrevegyenek. Don't know what Victor was thinking. Itt nem tudok bemenni, mi? Nem. Revelio.
Gondolom az a pali azért álltott, hogy nem megölni kellett volna, hanem... Valószínűleg ez... Mindjárt jövök, srácok. Have you heard from your family? Has either of your brothers come round to our way of thinking? Will they join us? Nah, they say we go too far. The violence isn't gonna get us what we want. I say, if every last wizard is run through with a blade, then violence is gonna get me precisely what I want. Sickens me to work alongside any of them. Don't know how Ramrock's stomach's being near Rookwood. Foul beast. Not much longer now. Soon our necks will be out from under wizarding boots. Wizard kind will pay for what they've done. Valami olyasmiről beszéltek, hogy a varázslók fizetni fognak azért, amit tettek. Nem tudtam figyelni teljesen, mert közben nem voltak a szobába, de ennyi volt a lényeg, hogy gonosz varázslók. Hur. Itt kell felmenni, jó van. Mi se 7 éves csömeg? Miért csinálja 17 éves, hogy izé? Úristen, el tudom vinni a csikócsört! Hogy legalább a csirkét! Oké. Valaki magyarázza el nekem. Szóval, itt harcol két sárkány egymással. Hogy pénzt szerezzenek ugye a fighting ringbe. Itt van egy hibrid madár csikócsör izé, ami gondolom jól tud harcolni. Fogjuk rá, ő valószínűleg eléggé magikális bízt, hogy jól harcolja. Itt van egy kecske, őt valószínűleg meg akarják etetni a sárkánnyal. Vagy nem tudom, kecskeharcokat rendezni. Hogy kerül ide egy csirke? Szóval nem látom azt a logikát, ahol elmegy 4 varázsló, gonosz varázsló, tehát ezt ki kell emelni, gonosz varázsló, az erdőbe, hogy oké, srácok, itt az ideje. El kell kapnunk a legvérszomjasabb szörnyeket, hogy szórakoztassuk a népet, abban rengeteg pénz van. És így jön kis Perike, vagy nem tudom, kuka, és mondja, hogy már is kaptam, főnök, és ott van a kezében a csirke a ketrecbe. Meg ketrecbe kell zárni a csirkét, érted? De ez nem is kakas, ez egy csirke! Nézd már rá! Sok minden van rajta, de ez nem hasonlít egy kakasra. Érted? Kuka elkapta a csirkét. A főnök meg azt mondta, hogy nagyon ügyes vagy, mert kukának a testvére valami izé. Következő... Nem tudom, a következő világnak az elpusztítója. Elrontottam, nem ezt akartam oda rakni. Ezt ide akartam rakni, ezt pedig ide akartam rakni. Szereti a tojást, az... Adok én neki olyan tojást. Nem ezt akartam. Ramrock and the poachers must be working together. Nagyon néz ki ez a sárkány. Something's going on behind you.
What's going on down there? Mindjárt elolvasom, mit írta meg. They must have only just captured her. She's putting up quite the fight. What a fair one, though. Not with her chained up like that. Let's even her odds, shall we? 17 éves vagyok! Mi az, hogy even door? Mi lenne, hogyha megölnek egy csapat gonosz varázslót, akik így csapkodják a sárkánynak, az penkizik a fenekét a sárkánynak, érted? Meg mi lenne, hogyha segítenénk a sárkánynak? A sárkánnyal az oldalunkon fix info izé. Mit? Ma megint... Mi? Az mi a jó is? Hallod? Oké, megeszek egy almát útközben, de... Hallod te? Mi lenne, hogyha... Hogyha nincsen elég nagy szintű alahomorém, lehet ki se tudom nyitni? Nem néztem hányas szintű, de gondolom nem egyes szintű lakattal zárták be a varázstojást. De ne nézzétek! Kapd el! Vágd a táskába, azt menjünk! Óvatosan! Nehogy megsérüljön! Egy stroke-ot fogok kapni attól, hogy... Adjad a pénzed! Őket legalább a chat nem szól azért, hogy őket kirabolom. Elvisznek mindent. Észrevettek szerintetek? Szerintem nem. Na jó, de lehet. Catch! Stone! Hozzá vágtam egy követ! Na, mit írtatok? Szívesen... Te ki vagy? Teszik a ruhád amúgy. Egész szexi lesz. Ez... Ténába alakult! Hogyan kell hillelni? Oké. Mennyien vagytok? Azt mondta valaki, hogy never like vegetables? Au. Nem tudom, miért jobbra hallom a sárkányt, amikor balra van. Oké. Au! Mindjárt elolvasom a chatot, ezt köszönöm srácok. Do it! Mindjárt újítalom a chatet! Au.
lenne, hogyha meghalnál úgy? Nem én, ő! Na végre. Gyere ide, ne tarts számokba barátomat! Ezért kapsz egy ilyet. Pam! Pam! Bum! Na szóval. Igen, Susu 2 lábra állt, és aztán visszafeküdt aludni. Az én is úgy szoktam, reggel felállok 2 lábra, aztán visszafeküdt inkább aludni. De azt elég vagyunk, nem? De... Rá, hogy milyen a tojás? Pedig szörnyen cuki volt, hát elolvasom meg csak izé. Nem használunk izékat meg tiltott varázslatokat, csak megtanuljuk őket. Ha esetlegesen kéne használnunk a tiltott varázslatokat. Mert mint egy órája. Hát persze, az agyát, vagy végre egy kis vér jut a fejébe, hogy utána tudjon varázsolni, vagy legalább dodge-oljon el a képesség elől. Nekem az is tökéletes. Mit olvastam el rosszul? Nem 2 lábra állt? Most nagyon emberi volt. Megpróbált felállni, de beakadt a lába a takaróban, majd ránézett, feladta és visszafeküdt aludni. Understandable. Ez... Jó, nyugi, újra kell kap... Ennyi? Ja, hogy cutscene lesz belőle, Nem mondod! Lila a szemem sárkánynak. Lenyelte. Csak te a 2 Hufflepuffos vagy. De jó, 2 fajta ember van. Most szabadítottunk egy emberövő sárkányt. Jaj, ne? Most szabadítottunk ki egy emberövő sárkányt. Ó, igen! Ó, nézd már, napfény! Tolt egy visszautott a sárkány. Ennyi? A többi sárkányt itt is hagyjuk? Onnan jöttünk, nem? Nem. És nem... That was a Hebridean black. I'm guessing the egg we have belongs to that dragon. Benji, senki nem jött meg rá. I don't think she knew they had her egg. She wouldn't have left without it. What now? She didn't exactly leave us a calling card. I don't know. Nothing about this day was expected. Not the goblins, and definitely not the fighting ring. The last thing I found was a dragon egg. And the poachers saw us, which cannot be good. Tudom, már észrevettem, Benji. Ne szólj bele! Nem igaz! Ez... Nem úgy értendő, ahogy csak kiütöm az embereket, nem halnak meg. Viseljük a tojásra. Növeljük fel. Does that mean we get to keep the egg? I'd much rather we have it than the poachers, at least for now. But I don't think we should keep it indefinitely. It'll be hard hiding something like this from Professor Weasley for long. Ez nem igaz, ez így van. Ők túléltek. Should we expect trouble from the poachers, given the trouble we just caused? It would be foolish not to expect it. They're not a forgiving lot. I'm sorry to say that you likely have a larger target on your back now because of what we just did. No, így is eléggé utálnak. Szerintem innentől kezdve mindegy volt.
Féljetek, srácok! Van ez a csaj, tudjátok, akit üldözünk, aki tudja használni ezeket a nagyon, nagyon erős varázslatokat, az ősi mágiákat meg látja is. Tudjátok, akitől kell a cucc, hogy el tudjuk foglalni a világot. Igen, igen, igen. Őt nagyon utáljuk, hú, de utáljuk. Na de figyeljetek! Ellopott tőlünk egy sárkányt, meg egy tojást. Azt az úristen! Megverni! Halálra! Jézusom! Elkapjuk a Roxfortba, érted? Akkora egy sárkány tojás! Érted? Úristen! It'll be hard hiding something like this from Professor Weasley for long. Igen! Megkérdezte közben, hogy a családát én kevertem ebbe. Let's get to safety. We can sort this out later. You're right. If there's anything the poachers are good at, it's tracking their prey. And right now, we're it. Finom a saláta, csak szörnyű volt csak Be salátát careful, tenni. won't you? I shall see you back at the castle. Megmentettem egy sárkányt. Fire and Vice. Találkozunk a suliban. Kaptam egy talentpontot, level up-oltam. It's time you learned the transformation spell. After you've completed the required tasks, which I'm certain will prove useful in finishing your field guide, attend my class to learn the new spell. Afterwards, we will discuss your progress thus far in the term. Nem, de le kell folynom, és csak zsíros dolgok voltak itthon. Mit mondott a néni? Valamit kell csinálni. Taskokat. Transformation. De hát azt hittem, hogy van már transformationünk, nem? Ja, semmi hús nem volt benne, de tegnap itt voltál meg! Amikor szenvedtem a salátával. Ez itt jó lesz. Szerintem ez itt jó lesz. Hányszor el kell vittek 10... Ne, akkor már inkább fekvő támaszt nyomok. Azt legalább tudok még. Felülni annál inkább nem. Erre? Erre? Még feljebb? That book Professor Weasley asked me to find should be around here somewhere. Revelio, looking for the book Intermediate Transfiguration. Professor Weasley asked me to get something from that book. May I have it? Did she now? I'll give you this book if you humor me by answering a few questions from my quiz. Quiz? Some people call bits of knowledge trivia. I would argue that no knowledge is trivial. Hence, I have created a small quiz, just for fun, focusing mainly on the lore of the wizarding world. None of the other students will try it, no matter how many times I ask. They all say they have enough with schoolwork. Ugh, they don't value knowledge the way I do. Surely you're interested. I'll even start you off with a few of my easiest questions. Na jó legyen. Csak segítsetek, srácok, mert nem tudok semmit. Just a few questions and then I'll hand over this book. Let us begin. Before the invention of the golden snitch, which magical creature was used in a game of Quidditch? A reggelim az egy fokhagymás vajas kifli volt, és egy fahércsige. Meg egy energiaital. Szóval mi? Mit? Ezeket honnan tudjam? Mielőtt kitalálták a snitchet, azelőtt mi volt a Quidditchben az a labda, amit el kellett kapni. Benji, te ilyen nagy varázsló fanatikus vagy. Ne a súlyommal foglalkozz! Milyen? Milyen hasznom van neked, Benji? Mi? Igen, milyen hasznod van neked, Benji? Snakebird? The snakebird. No.
Incorrect. The answer was the golden snidget. The snidget was first introduced to Quidditch in 1269 by a wizard named Barbarous Bragg. Sadly, they're thought to be extinct. Next question. Which potion is commonly referred to as liquid milk? Az a Félix Felicid, ugye? Az a 7. rész elején volt, azt nem? Vagy a 6. részben volt használva? Akkor jó, akkor jó, a filmeket én is imádtam. Köszönöm, add ide a könyvet most már. Felix Felicis is a banned substance in all organized competitions. The tale of the three brothers involves which magical artifacts? Tale of the Three Brothers! Biztos, hogy nem Horcruxok, azok a 7. résznek a végén vannak. Azt mondod, megszóljon meg a csajt? Founders Relics? The Death Hallows. I don't know. Nem a tang. Deathly Hallows. 3. Ezt úgy mondjátok, mint aki jó legyen. Deathly Hallows. Correct. According to Beedle the Bard, the Deathly Hallows consists of the Elder Wand, the Resurrection Stone, and the Cloak of Invisibility. Hogy ezek! Which ball in Quidditch is the largest? Az a 3 cucc, ami Harryhez került a végére az izének. Amiből 2-t eldobod! Most jövök csak rá! A filmben legalábbis, ugye. Mert a könyvben, mint kiderült, a pálcát azt izének az izéjába rakta. De a filmben 2-t eldobod! A legerősebb dolgok a varázsló világban. Az egyiket megkapja karácsonyi ajándéknak, mert XD. A másik csak úgy a zsebében terem, utána ott hagyja az erdőnek a közepén. A harmadik meg levezeti, hogy hogyan került hozzá. És utána félbetör és kidobja az óceánba. És miért volt az apjáé? Biztos, hogy nem a Switch, de szerintem a Waffel lesz az. Csak a köpenyért, nem? Csak hanggal vagyok. A kérdés az, hogy a Quidditchben melyik a legnagyobb labda. És az első az a Snitch. A második az a Buldger. A harmadik pedig a Quaffel. Mert leszármazottja. És akkor meg kell, ugyanaz van, mint a varázspálcával, hogyha lefegyvereznek, akkor tiéd az izé? A köpeny? Vagy én nem vágom. Ez utolsó. Köszi, Hawk. The quaffle. That's right. When a chaser throws the quaffle through one of 3 hoops in a Quidditch match, their team is awarded 10 points. True or false? Polyjuice potion allows the drinker to change species. Polyjuice potion? Azt sem tudom, mi ez a Polyjuice potion. Köpeny megy lefelé a családon. De hogyha a köpeny megy lefelé a családon, akkor tulajdonképpen csak is a Potter családban lehet, vagy Harry? Ők Potterek, ugye? Szóval csak is a Potter családban lehet az izé. Szóval valami módja csak van, hogy elvett tőle a köpenyt. Jó, de technically nem volt választása. Kiadni, vagy nem kiadni, vagy kiadni a családból, mert meghaltak a szülei. Onnantól kezdve... És hogyha most Voldemort sikerre jár a kiírtásukba, akkor megkapja a láthatatlan... Lehet azért ölte meg a családját igazából. Ennyi. Ennyi, hogyha ellopják.
Voldemortnak minden lehetősége megvolt, hogy övé legyen a három közül az egyik legerősebb dolog. Csak béna volt, és inkább meghalt. Na jó, legyen igaz. True. Actually, the answer was false. Actually. Can be used to change things such as age or race. It cannot be used to change species. Well, I suppose this has gone on long enough. I'll put the book back on the pedestal now. If you're inclined to test your knowledge again, I have plenty more questions I could ask you. And I won't be giving you any more easy questions either. The next ones will be more difficult. Soha többet nem beszélek veled. Let me know if you change your mind. I put the book back on the pedestal for you. Revelio ought to make quick work of this. Revelio. Professor Weasley's tasks are complete. I should attend Transfiguration. Megyek transfigurálni. Véletlenül kihúztam a telefonomat töltőre. Jó, persze. Sok volt könnyű. Ti meg a Harry Potter fanatikusok. Bezzeg, hogyha lolos kérdések lettek volna, mindegyikre helyesen válaszolok. Esküszöm, hogy hívják a weboldalt, amelyik izés? Amelyik a... Mondd már. Tudjátok, az a... amíg felteszi a lol kérdéseket, minden nap megcsinálsz egy kör lol kérdést. Ó, tényleg elfelejtettem bepipálni, hogy bocs, csak magyarul olvastam ezt a remek dolgot. Esküszöm, stream végén megcsináljuk a lol kérdéses dolgot. Mert azt legalább meg tudom csinálni. Miért nem váltott izét? Évszakot? Na végre. Can we meet at the Three Broomsticks? Halló, befeküdtem mindenki elé! We rescued the dragon from Horntail Hall. Thank you Enrico. for your persistence and cleverness. I confronted Piers about it and he confessed straight away, the old rascal. We've agreed to let bygones be bygones. Don't forget to say hello the next time you're in the Three Broomsticks. Thrilled to be back there again. Mi ez a takomarajda? Takomaradja. Sikít vagy a munkát, hát engem most mutattak le. You have a new spell to teach me, Professor? Yes, ezt fel megtanultam, nem? The transformation spell. But first, I'd like you to carry out a couple of tasks which will help you to complete your field guide. Attend my transfiguration class once you've done them, and we can begin the lesson. Ja, bocs, nem a nénivel kell beszélni, hanem ide kell jönni, hogy erre nem is gondoltam. Milyen magas voltál? Magolj! És át fog változni. Azt hittem. Változtattam magjat! Settle down. Transfiguration, as you may be weary of hearing me say, is an exact science that can take a lifetime to master. But we needn't be daunted. Almost anything can be transformed if you can just perceive the potential within it. As I see in all of you, tremendous witches and wizards, every one of you. Or it could just be my eyesight. Now, you all know what to do. Nem tudom, mit csináljak. Most már tudom, mit csináljak. Puss és pöc.
A bogyóból pillangot csináltam. Beautifully done. Hello there. Class is dismissed. And remember, Achievement. now is Megtanultam not az összes time to spellet. ease. Uncle Roland sends his best. He often asks us. You wanted to discuss my progress so far this term, Professor. I did. You seem to have had no trouble in getting up to speed. And frankly, excelling in your schoolwork this year. Thank you, Professor. The extra assignments have been helpful. As I suspected they would be. Now, it seems you've been making good use of the opportunities presented by your field guide. Of course, the guide isn't the only measure of success. I've heard that you can brew an impressive Edurus potion. Hopefully, you won't need it anytime soon, but it is a valuable potion to have when it is needed. Thank you, Professor. I will say I'm especially impressed with all you've accomplished in light of the rumors of your extracurricular activities. Was your visit to an ex-aura in Upper Hogsfield connected in any way to Professor Fig? I can't begin to imagine what that was about. Professor Fig. Nem, semmi köze nem volt hozzá. I was merely interested in learning more about the Aura program. I saw Professor Sharp's Aura badge and was intrigued. I see. I admire your penchant for learning, but do remember that your classwork and field guide are designed to educate you thoroughly. It'll be the end of the year in no time, and you'll want to be well prepared for your OWLs. I'll provide a final assessment at that time to ensure that you're ready for your exams. Until then, well done. You are dismissed. If you wish to practice the spell you just learned, the training dummy is available. Itt a minit. Glad to see you were paying close attention to my demonstration. Arra lett belőle. Várjunk! Nem volt nekünk valami? Since our visit to Feldcroft, something dawned on me about the triptych. Meet me at the Overlook, just north of the Forbidden Forest, and I'll explain. De most nem megint mit csinálsz? My plan with the helmet failed, but I have another idea. I think we may be able to find what we need at a goblin mine south of Hogwarts. Meet me there. Neked már megint valamit ki kell hozni valahonnan. Mi van? Mit akarsz még emlékezni? Something about gobbledygook. Gaboldigug. Ennyi, csak gaboldigugi. Gibildi wubidibi. Hibidibi hobidi. Nem innen, hanem ebből ez. Ó, igen, robbanóval hordóvá tudok állítani embereket. Na nézzük, vannak új gírjaim. Nincsen ami használható. Nem használható. Ezek még nincsenek felfedezve. Nem jobb. Van egy sárkány tojásom. Jesus. %60-on vagyok a questekkel, let's go. Assignmentek megvannak, még kicsi sidequestet kell tolni a Leprechaun outfithez, ahogy látom. Meg a main questből egy minimálisat kell még tolni, és akkor meg lesz az utolsó gear part is. Király! Uncle Roland sends his best. He often asks after you and his owls. Király. Aloha Mora. Tolunk itt egy nyitni kéket, mindenki előtt. Hello, jöttem kölcsönvenni a dolgokat az asztalodról. Esküszöm, visszahozom.
Nem fogom eladni jó pénzért. Ami valószínűleg nem is jó pénz. Nem érdekes. Van 2 main questünk. Vagy pedig elmehetünk megint körbejárni az egész Hogwartsot. Mit kell? Amittal kell beszélni. Amit hol az Istenben van? Sebastian-öset kicsináljuk később, úgy döntöttem. Mit keres az asztrolistában izének a tetején a goblincsókkal? Meg kell néznem valamit. A 2 pillanat és folytatjuk, csak le akarok csekkolni egy pár e-mailt. Hát ha jöttek e-mailjeim, mert várok egy e-mailt. De úgy látszik, hogy nem jött. Ja, akkor jó. Hello there. Hello, Amit. Do I recall you saying that you Lehet, hogy speak szomjas maradok, de lehet az is, hogy a magyar posta I előbb don't kihozza, mint ahogy speak elküldik it. az e-mailt. Is this to do with the goblin I saw you with in Hogsmeade? It is. His name is Lodgok. We could use your help with something. He's waiting for me near a goblin mine. Would you be willing to help? Of course! How exciting! I mean, well, might this be dangerous? I think he simply wants to show me something that involves gobbledygook. If it helps, he's a friend of Serona's. Good to hear. Good to hear. If Serona trusts him, then I feel much better. Lodgok is waiting. Shall we go? Of course. I just want to check the pronunciation of a couple of key terms first. So I will meet you there. Persze megint a szomszéd valóba kell menni. Jó. Persze, hogy ide pont nincsen feszre velem. Vagy úgy látszik a környéken bárhova. Off on another adventure, are we? Bocs, csak meg akartam a fülemet. Szóval, itt mennyire sok gonosz ember lesz. Senki. Egyelőre. De itt jó sok a... Ó, tojások. Hol van Lodogogo? Mr. Lodgogo! A friend who speaks gobbledygook is meeting us. Before he arrives, perhaps you could tell me why we're here. Of course. Unfortunately, presenting Ranrock with the Helmet of Urtkot did not have the effect I'd hoped.
Because he knew the details surrounding its plunder, he presumed I'd had help from a witch or wizard in retrieving it. How else did he expect Goblin Kind to get the helmet back? Seems he has no interest in making amends with you. I'm afraid we do not have the luxury of rational expectation when it comes to Ranrock. Damn Bragbor and his blasted journals. Bragbor? An ancestor of Ranrock's, renowned metal worker. If we are to work together, I suppose I must tell you more. Not long ago, Ranrock sent me to collect a recently unearthed set of Bragbor's journals. They described repositories that Bragbor had been commissioned to build for Nem még egy kollektor lesz, mert lehet You mean repositories? large, magically fortified receptacles crafted from goblin metal. Ranrock recruited others to help me locate the repositories. We were to search anywhere that was connected to 5 names mentioned in the journals: Rackham, Fitzgerald, Bakar, Morganach, and Rookwood. Rookwood Castle. That is where we began our search. Why does Ranrock care so much about these repositories? He cares about what they contain. For centuries, wizards have refused to share their magical knowledge with goblins. Your kind will not even let us carry wands. Thus, many goblins, myself included, have spent our lives mistrusting wizard kind. Ranrock was convinced that the repositories contained a magical power that wizards wanted to keep for themselves. He is determined to take it for goblin kind. But Here he's... comes my friend Amit. Probably best to continue our conversation later. Greetings, Lord Cock. It is an honor, sir. You speak gobbledygook. Oh, Bacalio. Enough. Please do not tell me that was meant to be gobbledygook. Well, yes. Perhaps my pronunciation was a bit off. I imagine certain dialects differ? Pronunciation is not the issue. I barely recognize that as language. I trust you can read gobbledygook better than you can speak it? I can, sir. Just Lodgok. Thankfully, we only need someone who can decipher written plans, since I cannot join you in the mine. What written plans? And why can't you come with us? We need some idea of what Ranrock knows or is plotting. I suspect a careless loyalist may have left plans behind. And I'm unable to join you because I cannot risk anyone reporting my presence to Ranrock. All you need to do is not be seen. Either by the eye above the enchanted door, or a loitering loyalist. Oké, csak nem kell, hogy lássanak. I will await your return. Ki van maxolva a startunk, szóval... I shall see you soon. Onnantól kezdve jó. Clever. Revelio. Szedjük a tojásokat, összeszedjük a fast travel-t. Ott egy láda. Még egyedül nem kell ez a szár. Ez a rossz dolog. Revelio. The door is looking at us. Megöltem az ajtót. Hát az a baj, hogy már találkoztam ilyen szemes dolgokkal, 500 goldot adnak. És nagyon szomorú hangokat adnak ki. Books so rarely prepare one for reality. A real goblin mine. It's even grander than I had expected. Jó reggelt, Témi, köszi szépen az egy vitelt. Köszi szépen, jó melót, jó melót. I cannot believe I
met a goblin. Let's just learn what we can and get out. Look at this lift. Impressive workmanship for so simple a device. Impressive workmanship aside, it's the only way forward. De hogyan tudok felmenni? Mi néz ki, hogy innen tudok oda menni? Remélem, hogy kurvézni kell. Ott hogy tudom, hogy csinált? Ég veled se... Oh, itt van mellettem. That's boring. I still can't believe we're inside a real goblin mine. Good. I've read about mines like this, but seeing one is something else altogether. We need to be careful. As I'm sure you know, not all goblins are as friendly as Lodgok, to say the least. Not quiet enough. Elrontottam. That was a little more than I'm used to. I'll get us through here safely, Amit. You have my word. A játék szerint nem öltem meg. Oké, most meghalt. Majd, nem kábítottam el. We're being watched by a door. Kaptam a looter. De hogy tudok feljutni? Oda akarok felmenni. Kit érdekel a továbbjutás? A lootot akarom. Mennyi arrébb te srác? Oda... De másik úton tudok gondolom felmenni. Itt leugrani nem tudok, nem. Feltételezem, hogy majd máshol tudok oda felmenni. Tudtam én. Legendás kesztyű, BBB. Mondjuk felfedezetlen, de azt menni kell. Maradj már csöndbe! Úgy hangzom, mint egy karakter, aki meg fog halni az a legelején. See if we can find any plans. Bound to be plans around here somewhere. Na jó, először megkeressük azt a 3 goblint ott fenn. Utána kutatunk tovább. Nem bírtam, nem szeretem ezt a harcrendszert. Folyamatosan a másikra célzod.
Szóval kicsit okosabb megközelítésben. I'm quite good at sneaking about. You'll see. Kezdjük azzal, hogy ne legyenek fent a goblinek. See if we can find any plans. Megint. Bound to be plans around here somewhere. Family worked in the mines at one time or other. Yeah, boy. One less human to worry. Ez így jó volt. Szia Max! Nem is hello there volt, hanem baj. Rossz. Figyeljetek, ez lett ez a main quest-es search. Fascinating to see gobbledygook written in a goblin hand. The flourishes are extraordinary. I want to get to the bottom of what they've been building down here. No, story. Excruciating! They're building something. I can't quite make it out. Curious. Let me know if you see any more plans or schematics. We can't return to Lodgok empty-headed. Empty-headed. Yeah. Revelio. Erre van a tovább szerintem. If Meg kell I'm néznem translating fent. this correctly, and I think that I am, they're building something rather large. But what? Valami nagyon épített. Úristen, egy óriási mech lesz. És az lesz a vége, hogy a goblin ellen kell harcolni, ami egy gigantikus meket fog vezetni. Mekkora poén lenne. Annyira én nem örülnek neki valószínűleg a harc szempontjából, de mekkora poén lenne. Oké, szét vannak lopva a goblin. A goblinek. Mehetünk tovább. Revelio. Could do with a nice mushroom stew about now. Sok a goblin. What was that? I feel as though I'm not alone. Ezt is fel tudok odaugrani. Seems quiet. Too quiet if you ask me. Hát jó, ha te mondod! Felrobbantom a haverodat mellettem, az meg seems quiet. I've handled much worse. Another boiler. This place is more complex than I had expected. Akio. That's it. Akio. Igen, itt csak elrakom a Pocket Dimension-ömbe, hogy ott majd boldogan élhessen, amíg meg nem. Én csak odaadom neki a happy endinget. Semmi gonoszat nem csinálunk.
Ne, tele vannak a készletjeim. Jaj, van valami zöldem. Az a baj, hogy most csak már csak kéket meg izét kapok. Legendary-t meg lilát. Itt vannak zöldek meg. Na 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 na. Another schematic. What are they going to build? This mine is too small for whatever. Bármit építenek, ez a bánya túl kicsi ahhoz, amit építeni akarnak. Ezt mondja a srác. Szerintem nem erre kell tovább. Lehet erre kell tovább menni valahogy. Erre volt ajtó? Valamit kinyitottunk, az fix. Itt a kis lyukon kell átmenni? Lehet itt a kis lyukon kell átmenni. Aha. Devil's snare. Nasty stuff if we're not careful. Not an entanglement we need right now. I'll be quiet. Lumos. Lumos! Egy pár világért meg kavicsért jöttünk ide be. Please don't do that. Lumos! Clever. Nem, tartok egy dimenziót a zsebemben, ahol béke van, minden amit akarnak, azt tudnak enni, cserében nincsen varázslat. Ennyi. És nem tudják bántani egymást, mert hogyha megpróbálják megütni egymást, akkor egy gumi, vagy egy plüsmaci megjelenik a kezükön, és csak egy squish hangot ad. És utána megrázza őket az áram, hogy ne bántsák egymást. Egyre több ilyen szerencsétlen van. That should be the last. Az konfetti volt. Info konfetti volt. Ezt még nem tudjuk meghozni. Nem, az konfetti volt. Így néz ki, amikor másfajtaképpen jut be a dimenziómba az ember.
karakter van, azt hiszem. Nem halnak meg! Csak egy másik dimenzióba kerülnek. Igen. Békésebb rámba jutnak. This is not good. They're building enormous drills, bigger than this mine could contain. De ezt már ezzel már találkoztunk. Hotdognak el kell mondani, amit találtunk. Még veled. Ó, ide teleportáltam ellen. Mennyire unalmas. I need a moment to catch my breath. This was more than I bargained for. I'm glad you came with me, Amit. Now that we know what they're up to, we can get out of here. Revelio. Haha. Level 2-es csak. Fogok itt a nyitnikéket. Ellapunk innen, elviszünk innen, kölcsönveszünk innen minden. We're almost out of here, Amit. Look, the lift. Welcome sight indeed. Miért érzem azt, hogy valaki várni fog a kapuba minket? Mert nem tudom, csapdába csalt a pali. Can we please? That wasn't so bad, was it? It was. It really was. I'm afraid I've had enough adventure for one day. For a lifetime, perhaps. Thank you, Amit. I couldn't have done it without you. Now, if you don't mind, I'd like to have a word with Lodgok. Understood? I'll leave you to it. Your goblin secrets are safe with me, but I get to write the book about this escapade someday. Without further ado, adieu. Acsú, neked is. Let's see what's up your sleeve this time, Merlin. Nincsen maloszvítem. Szerintem már vagy 10 éve nincsen maloszvítem. They're building enormous drills. We found their plans. Ranrock must be searching for the repositories. I fear you are correct. Other than Rookwood Castle, however, I do not know where else he plans to search. I've been wondering about something else you said before we entered the mine. Yes? If you share Ranrock's views, then why are you helping me? I expected Rookwood Castle to be deserted when I arrived to begin my search. So was surprised to find a witch there who had set up a sort of improvised research site. She was studying something so intently that she almost didn't notice me. Ó, csajról beszélek, akit megöltek. I thought she would react with fear or disdain. But instead she did something that I will never forget. Without a moment's hesitation, she smiled and asked me to sit with her. She told me that she was a researcher and showed me a small, oddly shaped container with a strange symbol. Mondtam, a csajról van szó. Arról beszél, hogy elment a csajnak a kutatási izéjára, aki meghalt, akitől kaptuk legelején a játéknak a tucunkat. És utána a csaj megkérte, hogy dolgozzanak együtt. Yes. But how did you... Professor Fig's wife. He told me of her research, and I know of the container. The reverence with which she talked of
goblins and their intelligence and skill, it caught me entirely off guard. I'd never been treated with such respect by a witch or wizard. So, to my surprise, I let her study the container if she would allow me to search the castle on my own. We parted ways, with her promising to share what she'd learned. More of Ranrock's recruits arrived, and we began to dig, eventually locating the first repository. Ranrock was thrilled with our discovery, but furious when I told him about Miriam. Berated me for trusting a witch, and I heard she had been killed. You think Ranrock murdered her? I don't want to believe it, but I don't know. After that, something shifted in me. I had seen how the power from the repositories was transforming Ranrock, transforming all of them. I could no longer remain a part of it. Thank you, Lodgok, for telling me this. Meg fog halni a I csávó. tell you all of this, so that you understand what is at stake. Nem ezt mondja, csak szinte biztos vagy benne, hogy meg fog halni. Ranrock never found all of Bragbor's journals, but the ones he did find suggest that Bragbor at some point built a repository far greater in size than the one beneath Rookwood Castle. What you've discovered here today worries me deeply. If Ranrock learns of the location of that repository, I fear we shall be destined for a great war. Miért egy 17 éves csaj javítja meg ezeket a dolgokat? Watch for my owl. Csak azért, hogy megmerő látja a gonosz vagy a régi varázslatokat. És Ranrockot azt, hogy miért nem kapja el semmelyik varázs? Csinálja, csak egy kis goblin úgyse árt nekünk. Nem is kell keresnünk utána ilyes, ne is szóljunk a varázsló bizottságnak. Katakumbába. Sebastian. What the? Két helyen kell Sebastiannal találkozni. Itt megtaláljuk a következő gonoszátkot. Itt meg nem tudom, mit csinálunk. Itt egy gyerekkel kell beszélni, itt egy sárkánnyal kell beszélni. Itt meg állatokat kéne gyűjtenünk. Nagyon van, srácok, viszont szerintem lelövöm mára. Ez egy kicsit rövidebb stream volt, de nem érzem magamat annyira jól, szóval szerintem csak kinyomom a dolgokat. Köszönöm szépen, hogy néztetek. Holnap után reggel folytatjuk a Harry Pottert. Aztán délután lehet, hogy jövünk valami izgalmassal a srácokkal. Meg ilyenek. Amúgy lehet a saláta az oka, meg Pixinfo a saláta az oka. Vagy az, hogy már napok óta nem ittam normális mennyiségű koffein. Na mindegy, köszi szépen, hogy néztetek. Csak így tovább hűséges nézőink. Már 25 órát beleraktunk a játékba, majdnem 26-at, ugye? Na jó van, megkeresel valakit, akit lehet raidelni? Közben pedig sziasztok srácok, akkor majd nem tudom mi lesz este. Ciao ciao.